Ojjaj. Jel ez az óra, hogy sokat ültél? Nem, a derekam szokott fájni, aztán... Én nem tudom, én teljesen rákattantam egyébként erre az állva streamelésre. Meg esténként is, amikor játszom srácokkal, akkor is csomószor szoktam állni. Kényelmes! Ha már nem mozgok, tudod, ilyenkor mozgok, és még azt mondták még nekem a srácok, hogy kellene, tudjátok, ilyen sétáló padot szereznem, és akkor miközben streamelnék, még így sétálnék is. Ez milyen jó lenne, nem? Tehát ezt látnátok, hogy folyamatosan így Milyen jó lenne? Casting room. Sétálópad plusz VR. Igen, meg egy műpina, nem? És akkor minden megvan. Who the fuck is Alice? Pick photos for exhibition posters. This is a photo of Scratch. Photo of Scratch. Is he stalking her? Az menő lenne? VR szemüveg és műpina? Arra gondoltál, mi? Oké. Amúgy, azt tudjuk, srácok, hogy mit jelent az LNV-kből a Deluxe Edition? This is the door to my study, where I wrote my books. This symbol wasn't here before. This symbol wasn't here before. Alice's video camera. No memory card inside. Nincs benne memóriakártya, tehát találjunk egy memóriakártyát, amit belerakunk a gépbe. Video art doc on screens. Focal point of the dark place. Aha. Hun van a micro SD kártya. Part 1. Ott van. Part 1. What was Alice working on? Okay. Part 1. Use the memory card with the video. Igen. Dance padon játszok minden játékot? Na, az durva lenne. Majd az Elden Ringet. When I was younger, And I needed money. everything to me. I moved to New York thinking I'd make it as an artist. Ó! Igen, fontos infó, srácok, most, hogy leírtad, így beugrott. Ehhez a játékhoz lesz DLC, egy ilyen Expansion Pass, Additional Story Content. Így van. Nordic Shotgun Skin, Crims, ja. Tehát, hogy jön majd hozzá később még plusz story szál. We had a good thing. We were both dedicated by our creative ambitions. The only difference was that Alan's work made money. He brought me work when he could. I took his promo shots, created covers for his books. I'm sure he forced his publisher into it. I was taking photos, just not my photos. And that gnawed at me. Things got complicated sometimes, but that's life, right? We loved each other. Then Alan hit a block. I brought out a meaner side of him. One I didn't like. Okay. I set up a trip to see a doctor in Washington. I didn't tell him until we got there. We argued. Things went Ha még wrong. szabad javasolni az asztalhoz, állított ez,
Irodai álláskönnyítő szőnyeg. Drowned, allegedly. Mi van? Valami szőnyeg segít nekem felállni? Easy for people to think it was my fault. Hell, I do too sometimes. Az miért jó? About 6 years ago, I started hearing noises in the night. Puhább lépések és kevesebb stressz. Voices. Nem igazán stresszelek attól, hogy föl kell állni. Alan was back. Ez nem tudom, hogy mire lehet jó egyébként komplex. Then it got violent. Got violent. Hoppá. It was Alan, But not Ellen. and yet it was a monster. Ó, wow! Az a doppelganger lesz. He always did have anger in him. Azt a... I set up cameras around the apartment with motion sensors and flashes. Now, when the monster comes, I turn it into art. My nightmares caught on film. And this is the focus of my new exhibition. To show people the world is so much darker than they ever knew. I'm calling this Nyugodtan exhibit javasolj, ne viccelj. Tehát, hogy ezek jók mindig. Hát csomó olyan dolgot szoktatok javasolni, amivel soha életemben nem futok össze. Alice. Scratch was terrorizing her. Why? Aha. Tehát Scratch terrorizálta őt. Ugye az a gonosz Ellen. I sat in the writer's room and wrote a story. Initiation. To project myself through the dark place, to look for a way out. The story had brought me here, brought me nowhere. Looped me back. I was writing the story. And in the story, I now stepped into the writer's room. But there was no one here writing it. Ja, szóval komplex nyugodtan, tehát hogy ez nem arra szolgált. Én egyelőre nem látom, hogy ez miért jó. De majd utána olvasok. Fejbe lőtte magát? Return by... És erről beszélt a rendőrnő, hogy a kisatírozás alatt még lehetett olvasni Alan Wake nevét. Oké, end of part, return. Zene. Some say that it lives forever, this road that I lose you on every time. Ez még egy copyright. Some say that it lives forever, this road. Some say that it lives forever, this road that I lose you on every time. Some say that it lives forever, this road. Ismerős volt a színész? I can see you there, but you don't see me anywhere. I'm right in front. Ezek annyira nem jönnek be, ez a zenék, azok az első kettő az nagyon durva volt. Ez már egy kicsit más irány. What are you looking at? Is it your face on a pane of glass? 'Cause somehow this window becomes a trap on this winding road. Will it ever let me go? Forever I am fading to black. Forever I am circling back.
Micsoda micsoda táncolós emótok vannak, kurva jó. Dinoszaurusz bagoly, az Pisti? Az Pisti? A harmadik? És akkor most így jut ki Ellen, és kerül oda a tóhoz. The other side. Aha, és akkor itt fűződik össze a kettőjük története, és most már mind a ketten a valóságban vannak, és onnan megyünk tovább. És ezt mesélte most el szerintem a kihallgatás során a rendőröknek. Okay, let's recap what you've told us so far, Ellen. For the past 13 years, you've been trapped in a nightmare dimension called the Dark Place. It's like New York, but it's not New York. And can be reached from the bottom of Cauldron Lake, but it's not really under the lake. And after all this time, you've managed to get out. Yeah. But so has your evil doppelganger. Mr. Scratch? Or is it the Dark Presence? Both. It's interchangeable. He's Scratch when he looks like me, but he can change into this other form. And Scratch, the Dark Presence, wants to rewrite the world in his own image. Which would be in your image, as he looks just like you. And turn the world into a fucking nightmare. During Deerfest, which is scheduled to take place in a couple of days. You got out of the Dark Place by writing a novel, the pages we've been finding. But your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people, making them crazy, bringing the Dark Place to Bright Falls. Yes, fiction coming in contact with the Dark Place can change reality. The story is coming true, soaking into everything like darkness when night falls. But last time This will be back in 2010. Yes, last time it didn't happen all at once. The story came true bit by bit as it unfolded. And that dark presence was still bound to the lake. I stopped it before it got the ending it wanted. Before it broke free. Based on that, there's still time. Which brings us to your magical light switch. The clicker. Magical doesn't quite cover it. Scratch clicker. wanted to bring about his ending. That can't happen. If I can get the clicker, I can send him back to the Dark Place, make all this shit go away. Nem tudok pauzolni? Nem. I know it's batshit crazy. My memory is full of holes, and I'm not sure how much I can trust. It's like a half-forgotten dream. Ezt most elhiszik neki, nem? Hiszen ez a két rendőr is tapasztalt furcsaságokat. Mr. Wake, Alan, we've seen our share of batshit crazy most mondja, in the igen. past 24 hours. What I want to know is, why am I? Why are we written into the story? I think I saw you. Or a vision of you in the Dark Place. I think you helped me reach out and escape somehow. With that in the story, Scratch would have edited it to get to you. To hurt you. We are all in danger. Na, most már a nőcivel vagyunk. It's insane. And there's so much of it. Have you ever heard of the cult of the tree? Creepy bunch. In the habit of wearing deer masks, performing murder rituals, victims turning into monsters possessed by darkness, possibly inspired by a horror story written by a certain author. Ring any bells? The cult.
Yes, they have the clicker. They have the clicker, tehát a kultnál van. If the cult has the clicker, does that make them Scratch's followers? How are you so certain they even have the clicker? They could be working for Scratch. I don't remember. It's all confused. Alan, if I'm gonna act on this information, you need to be honest with me. Yeah, of course. Is he confused? Or is he hiding something? Hát nem, szerintem nem arról van szó, hogy rejtegetne valamit Alan Wake, hanem tényleg nem Wake tudja. said the cult has the clicker. How does he know? Úgy, hogy te is The csomó writer is mindent the tudsz. reader. The next chapter, the next chapter, the next chapter. Keep the pages safe, the dark shining of the words. Wake is hiding pages. That's how he knows the cult has the clicker. Aha, tehát hogy vannak nála oldalak, amiket nem oszt meg a többiekkel? Wake has a double. Mr. Scratch. Where is he now? A cloud of wrath wears my face. The dark place in your place. Scratching out my body of work. Scratch is here. In Washington. He's hunting Wake. Ha, tehát vadászik végre a Scratch. Most ezeket, ahogy fölidézzük, rakja össze a csaj is a képet. Scratch looks just like Wake. Why? Don't wake up the dreamer if your life is a dream. I swam to the shore, but the water is rising. Wake and Scratch are clearly connected. Maybe Scratch got out because Wake did. Or vice versa. Azt nem tudjuk, hogy ki miatt szabadult ki, de mind a ketten kiszabadultak. Jó. Oké, a caseboardon vannak cuccaink. Konkrétan mindenhez. Na Wake nézzük. just gave us a lot of information. Nagyon sok infót kaptunk, úgyhogy ezeket mind el kell helyezni a Seems táblán. like a good place to start. If we find that, then we find the cult. Itt most a klikker alatt egy ilyen kutya klikkerre kell gondolni? Tehát amivel a kutyákat idomítják? Na nézzük. Azt mondja, hogy itt van Wake, the cult could be followers of Scratch, they have the clicker after all. Az nem szimbol, az szerintem kult pszichológia lesz. Nem. What kind of cult? Nem, biztos, hogy nem kult szimbol. Who's involved? Nem. Ja, a kult goal. Igen. Krappa! Köszi szépen a raidet. Sziasztok! Jó, tehát akkor most már azt tudjuk, cult working for someone. Tehát lehet, hogy egyébként az ő követői. Ciao, ciao! Szia mindenki, srácok! Na, itt a hatalmas árkozás után egy kis story game-be csöppentett bele titeket Krappa. Az Alan Wake 2-t folytatjuk. És nyomozgatunk. The pages we've been finding are from a horror story called Return, written by Alan Wake. And the contents of this book are coming true. Why couldn't it have been a romance? Na, milyen volt az árkozás? Nagyot ment a saját szerver? Meg itt mennyi mindenem van. Na, kezdjük el összerakni a táblát. Fiction coming into contact with the dark place has the power to change reality. Az a dark place helyett abszolút tudtam, hogy fönt kell tenni. Priscilla, köszi szépen a Cicmicnek ajándékozott szubot. Köszi. Nagyon élem most. Jó van. Mondom, tagadja srácok, tagadja Krappa, de látjátok, hogy azért jó hatással vagyok rá. Souls game-et játszik, élvezi. Végigviszi. Survival gamezik, élvezi, játszik veletek. Mi kell még? Végre nem csak ilyen lövöldözős fosokkal játszik, hanem hoz nektek normális contentet. Így kell csinálnia.
Okay. Na, pakolásszuk be a helyére. Lassan neki is 20 ennyi, látod? How to stop the story. Hát azt egyelőre nem tudjuk, meg kéne írni. Gyanús volt, hogy nem magától állt be ez a változás nála. Nem, kényszerítettem rá. There is an entity inside the dark place called the Dark Presence. Az nem ide jön, hanem a Dark Place. Tehát a Dark Presence flashlight seems to weaken them. Kihagytad azt, hogy kimozdul a lakásból. Pff, hát az meg még nagyobb. Így van. Sőt, amúgy igen. Tehát a legnagyobb benne az, hogy még a várost is elhagyja. Tudjátok, mi lesz a következő lépés? Az országot. Vágod? Életébe először az országot is elhagyja. És azt követően pedig az utolsó lépés az lesz, hogy mindent ő fizet. Rá se ismernétek. Azt se tudnátok, hogy ki ő. Aztán jöhet az űrprogram. Jövőre Avid Krappa közös IRL streames nyaralás. Igen, csak az a baj, hogy viszonylag sok díszlet kell ahhoz, hogy elő tudjuk nektek adni azt, hogy Krappáik nappalia az külföldön van, mondjuk tengerparton. Vagy zöld háttér. Konkrétan az egész lakásukat be kell festeni zöldre, és ilyen hiperdurva dolgokat kivetíteni. Level 100 pedig a bolygót. De hogy fizet, mert akkor sose lesz esküvő. De várjál, én azt értem, hogy a spúrságot azzal magyarázza, hogy esküvőre gyűjt. De a másik oldalon meg mivel hitegeti Beust, hogy miért nincs esküvő még mindig? Jaj, túl sokat kellett... Jaj, már megint elhívtak, Avidék, azt ki kellett fizetni. Plusz 5 év. Tehát, hogy érted, az egyik oldal így, a másik oldal nem tudom, hogy van nyugtatva. Drága a körömlak. Wake was trapped in the dark place. Hát az akkor the dark place. Some other strange reality, the dark place. Az a dark place. Overlap. Mi az Isten? Ki tud már megjegyezni ennyi mindent? Már felraktam a falra 15 kártyát. És így nem mentek ma Krappáék Avidékhoz. Dehogy nem. Már csomagol szerintem. Most hajat megszárítja. Mondjuk azzal most 24 van, azzal megvan 25-re. Aztán utána már indulnak. Jó, elméletileg összeraktunk mindent. Okay, Mr. Wake. I know you have more pages of the manuscript on you. You don't understand how vital these pages are. They're the only way I can know what's coming. You're not the only one trying to solve this. This is our job. Okay. Here. Now, this is all I have. Be careful with them. Ja, na, akkor tényleg voltak nála oldalak. Meg még 12. Még 12-ig van ideje leszaladni a postára.
Inside the trailer, at the outskirts of Watery. Akkor azért nem streamel Saga had addig, amíg seen el Wake's kell fable indulniuk, flicker for hanem the még a first postára time is el in kell the menni. hands of the cult of the tree. A cultist stared at her. She drew a weapon. Jó, ezt adom, ez nagy. Rohadjak meg, szerintem tényleg megy postára, mielőtt idejön. Csinál valami, vagy köt valami utasbiztosítást Beusra, meg ki tudja, hogy vezetek, aztán nem bízik benne. Érted? Bármikor meg lehet halni. Jaj. Learn more about the clicker. Most megint kaptam kártyákat tőle. És hát oldalakat. Szerintem az egyet játszd végig előtte, mert karakterek azok megjelennek itt is. És hát a történet... Nem. Szerintem nyomd végig az egyet előtte. Sok mindent nem értenél, hogyha az egyel egyáltalán nem játszottál volna. A posta dolgozik be neki. Find new evidence. It's all on the page. The clicker, the cult. Okay, I'll head to Watery and find this trailer. Casey, you stay here and keep an eye on Mr. Wake. Got it. No, you need me there. No dice, pal. Nyald This meg is a an bélyegem. FBI investigation, and I don't see a badge on that flannel. From now on, you can switch between Ellen and Saga. Na, ez volt valamelyik alkalommal a kérdés, hogy választhatsz-e, hogy melyik karaktert. Most már választhatunk. Via the bucket in the janitor's break room. Aha, tehát úgy tudunk váltani a két karakter története között, hogy bejövünk a szobába, és a switch reality. Onyás. Az kemény. Drive to Watery. You wrote these pages in the dark place. So why are we finding them here? I think I wrote them. I remember writing an endless amount of pages, but when this happened before, the pages were being sent from the dark place to help me. Maybe the same thing is happening here. That's all for now, Mr. Wake. Thank you for your cooperation. Switch reality, arra már vannak szerek. Igen. Hát mi egy felmosó vödörrel váltunk. Wake remembers writing many pages while in the dark place. Hát gondolom a who involved-ba jön. Nem. Cult goal. Mi? Várj. Ja, itt van szerintem. Writing part of ritual. Igen. Itt a manuskriptek vannak. Local girl. Na nézzétek csak, tehát ezt látom legalábbis a manuscript page-ekből, hogy van a return. Return 1, return 2, return 3-nál vagyunk. Abból is inkább a remastered verziót, szegény játék nem öregedett olyan jól. Igen. Van egy remastered verzió az egyből. Mindenféleképpen azzal érdemes akkor kezdeni. Én is azzal játszottam, tehát az alappal nem, viszont a remastered-et játszottam. Jó, most el kell vezetnem valahova. Szerintem ő megnyalta azt a vödröt, és éppen megy a Switch Reality. A yarn puppet monstrosity. Stuffed moose and squirrels one. No, thank you. Those beady So dead who's in for marble a bet eyes this still year? give me nightmares. $100 says there'll be at least one fender bender between the floats.
For that amount of money. Benne van a bugi a lábába, az biztos. Yeah, I'm not taking that wager. Too many opportunities for interference. Nekem most kell a kocsim. Hello and welcome to Coffee World, voted Washington's best coffee-themed amusement park. All of our attractions are family-friendly and available to children of all ages, just like our coffee. So, take a sip of our Oh Dear Diner organic coffee and let the adventure begin! Hold on for dear life on the Espresso Express! Oh! Soak in some local history at the Huotari Well, where two serial killers once hid the disemboweled bodies of their murder victims. It's not haunted. Amúgy az megvan, hogy a két szereplő egy és ugyanaz? Just don't share your coffee with the goats. Seriously, stop feeding our goats coffee. Seriously, it's not a movie. Take in amazing views from the slow roaster Ferris wheel. I can almost see the Watery Lighthouse trailer park. Szerintem ebből a kávéból ivott, igen. This is so much fun! And finish off at our beautiful gift shop where seniors and children under 10 receive a 9% discount on keychains and propane tanks. Welcome to Coffee World. We guarantee you'll have a great time. This is the third time I've requested something be done about the TV in my room. Srácok, van, aki... Weapon upgrade. Van, aki nem látta az előző ilyen reklámot, a medvéset? Ezt megmutassam, hogy az milyen? Figyeljetek, abból kiindulva az meg, hogy ezekhez 18, 12, 12 kell, és én eddig összesen 3-at találtam. A játék még elég hosszú kell, hogy legyen. Te nem láttad, anya? Jó, hát akkor ez, tehát, hogy ez muszáj. Tehát, hogy erről nem maradhatsz le. Az Adventure Tours. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. If only had a tour guide also. It's bear season. No, bear. Help. Did somebody call for a tour guide? Oh wow, Koskela Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right, I'm Ilmo Koskela, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine. And I'm here Mély átélése. Oh, help! Bear, help! I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Janko. Many local attractions have recently become fenced off by the government. And that's why... How long to beat-en 11 és felet írnak, Bodnár. Fuck the government. We have bolt cutters. Oh wow. You think of everything. And we'll take you anywhere. Hiking through the scenic Elderwood National Park. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Birdwatching at majestic Mirror Peak. Ez ott a legjobb, ez a birdwatching. És ez a madár vitte a kávét. Tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner coffee thermos. Ez passz meg. És ebből még lesz 4. Kell a kocsim. Wateribe kell mennünk. Ugye, hogy csodálatos volt? Adtam, hogy nagyon jók ezek a reklámok. Herald? Yeah, Anderson, I didn't want to say this in front of Azt Wade, nem tudom. Are you sure this is a good idea? Going on your own?
Assuming we believe the page, I need to check this out. We need to find the cult. Azt nem tudom egyébként, hogy ő játszotta el. And this Scratch guy. The evil Azt meg kell doppelganger? néznem, mert az Must be ínyos nem true, ugrik be. or else this guy can't write for shit. The quality of his writing aside, if this page turns out to be true like the rest have, this could be a breakthrough. We might solve this thing before backup even arrives. Amúgy nem érkezik túl gyorsan ez a backup, hogyha tényleg kértek backupot. Tehát nem tudom, hogy hány óra telt el, de ennyi idő alatt az még másik országból odaér általában backup. Okay. But remember what happened with the Salt Shaker? Yeah, real funny. Flui The muci page lábel. placed me in a trailer, somewhere in Watery. I should ask around. Jó. Local Girl. Ez gondolom akkor a Chapter 3. Azt lehet tudni, vagy azt tudjátok, hogy hány chapterös a játék? Mert ha a felénél vagyunk, akkor gondolom 6. Hello. Do you have a second? Long time and Szép a bököd. Miss Anderson. Thor and Odin are not here. They are Nagyon omlós, igen. There's always sneaking off. Sorry. No, I wanted to ask you about something else. I'm looking for a trailer. Any trailers around here? Sure. Watery Tilgebbe. Lighthouse Trailer Park. Ilmo Koskela owns it. He owns many things in town. Aha, most kaptunk egy nevet. I saw Ilmo and his brother at the bridge. Well, what used to be the bridge. Kilenc a csajnak, 9 a pasinak. 18 chapter? Hát akkor nem tudom, hogy ez a 11 és fél órás How Long to Beat-es info az hogy jön ki. Mr. Blum. You call me Vladimir. Ő Vlad. At a nursing home. I take care of your old people. We are on day trip, music, sauna, the good times. I bring them here in the bus. The elderly are very important. And it's a very nice bus. Nagyon szép a buszod, igen. Codás a buszod. Azt mondta, hogy valahol a bridge-nél látták őket. Ja, ez még undiscovered. Hú, de rosszul nézel ki, haver. Veled nem is beszélgetünk. Kellene nekünk egy map. Na te mit csinálsz itt? Oh. The flooding is even worse here. More like underwater. Egy lány egy toj-toj mellett. Vajon kit várhat szerintetek? Szemüvegbe, nagyon inkognitósba? Ő meg pénzt kér. Iszonyat gagyi ez a játék, horrornak is vicces. Annyira nem horror. A jumpscare-ek vannak benne. A gagyinak egyáltalán nem mondanám. De kinek mi? Tehát van, akinek nem jön be. Kellene nekem egy map. Tehát, hogy ezt a részt még nem fedeztük föl. Hol a francban lehet itt map? Divided into Saga and Ellen's chapters. Aha. Hop. Ó, ja, hogy itt úgy kell, hogy ott belenézel, és ott meg kirakod a két zacsidat. Tehát az egyik ember belenéz oda, ott a zacsia, a másik ember belenéz oda, és ott a zacsia. És akkor a kávéból... Sétáló beszélgetős szimulátornak? Még egyelőre nem nagyon tudom hova tenni, hogy a sztori nem rossz, igazából az, ahogy mesélik a sztorit, az jó.
De hogy maga tényleg a sztori hova fog kijutni, arra kíváncsi vagyok. Bazd meg, ez nem is másik-e? Hát itt vannak a filmsztárok. Hey, Ilmo. How did your walk in the woods with Steven go? Another satisfied customer. I just hope he remembers to write a good review on the webpage. Én azt hittem, hogy az egy és ugyanaz az ember. Watery Saga. Everyone in town missed you. Super nice to see you again, Saga. They act like they've known me for years. This keeps happening. I'm looking for a trailer még mindig. Mind if I take a look inside? User, köszönöm szépen a 40. hónapot. Sure the owner of the Watery Lighthouse Trailer Park, me, can help you with that. It's good to have our funniest resident back. Resident? I don't understand what you mean. If this is your way of getting out of any outstanding bills, don't worry. They've been handled. Must be hard. Persze az is lehet, hogy ikrek. Én előbb gondoltam egyébként arra a gagyi film miatt, hogy egy és ugyanaz az ember. Are you familiar with the cult of the tree? Yeah, we always thought it was an urban legend. Kids drawing creepy symbols. Viszont profilozhatunk. Now it's gotten pretty damn real, huh? It's terrible what happened. We're all in shock. Well, Bazeg, kell egy ilyen kép. Itt van 420. 420 szokott csinálni jó photoshopokat. Kellene csinálni egy olyan képet velem meg krappával, mint amik itt föl szoktak poppolni a profilozásba. Ilyet. Ugye az egyik szemünk közös. Na, 420-nak adunk egy újabb feladatot. Na, ezt vajon meg tudja csinálni? Elmo thinks the cult is just an urban legend. Or does he? There are things that go bump in the night. It's all true. It's all true. Sound the alarm, brother. Gather the troops, brother. Yako, the shadow of the forest is creeping closer. They don't think it's an urban legend at all. They understand it's dangerous. Tehát igazából nem azt gondolják, hogy egy urbán legenda, hanem tudják, hogy veszélyes ez az egész. Ilmo made it sound like I lived here. Does he really believe that? Ugye a csajnak is van valami diffie, mert valamire nem emlékszik, vagy úgy gondolják, hogy nem emlékszik, és most megmondják, hogy lehet, hogy itt élt. We take care of her trailer while she's gone. She's one of us, Yako. Her spare key is safe and sound. The Koskela brothers have happy memories of me living here. Igen, tehát hogy emlékeznek rá, hogy ő, tehát ez a csaj itt lakott. I need the key to that trailer. All joking aside, yes, I would like to see my trailer. Do you have a spare set of keys? Good for you. Yeah, I have a spare set. They're just over at Coffee World. I'd get them for you, but Yako and I have to head to Bright Falls. The spare keys are in the gift shop safe. I'll call ahead and have someone get them out for you. Aha, tehát széfben van a pótkulcs. But if you just follow this trail behind me, it'll lead you there. Jó, de menjünk erre. Ask around about the trailer, get the trailer, get. Na várjál, coffee gift shop, de még mindig nem tudom, mindegy, azt mondta, hogy Suomi hiking trail. Na de várjál. Nem azt mondta, hogy mivel nincsen mapom, nem tudom, hogy hova kell menni. De valami coffee gift shop. Ezt gondolom az lesz. És akkor menjünk be oda. Egyelőre még nem tudom hova tenni. Okay then. Catchy tune. Ő a gondnok.
the show. I wonder if I'm the first FBI agent to ever get shushed. Lesussoltak. Figyelj, mama elé állok. Ahogy milyen cuki a mammer. Hogy élvezi. Úristen. Lumi Murto. Ha itt tudunk menteni és váltani a realitások között. Nem vagyok benne biztos, hogy most kellene. Ez be van zárva. Mapot még mindig nem találtam. Nincsen, bazd meg, egy megszontyolodott map valahol a falon. De ott van. Na, végre. Jó, tehát akkor az volt a mondás. Itt van point of interest, locker room, oké, janitor's room, my car. És ugye azt kaptuk feladatnak, hogy ask about the trailer, get the trailer key at the Coffee World gift shop. Ez a Suomi Hall, úgyhogy ez nem is az, ami nekünk kell. Az lenne a gift shop? Nem. Várjál, akkor a gift shopot arra mondta, hogy abba az irányba menjünk tovább. Ott a gift shop, az meg egy kurva nagy kéz is mutat oda. És akkor ezt az utat kell követni fönn. Hú, várjál, akkor nagyon sokat kell futni. Ja, most vettem észre én is. Mert azt hallottam, hogy ugye a párbeszéd végén azt mondta a két ember, hogy azt az utat, ami mögöttük van, kövessem. De azt hittem, hogy az már azutánra vonatkozik, hogy a trailer parknak a kulcsát megszereztem. There's Coffee World. Need to get across the river. Jó, itt most elég sokat fogunk futni, mert föl kell menni a felső részhez. Valószínűleg egyébként ott is találunk egy-két dolgot. De az, hogy hogy van összekötve, azt nem mindig értem, mert például az előbb is, amikor az autóval interaktáltam, akkor mehettem volna amúgy a másik területre. Tehát igazából bármikor vissza lehet menni és nézelődni. Hát az mi a fasz? Oh. Na hát közben itt meg flash. Aha. Oké, tehát ő is meg van dárkolva. Tiszta Days Gone. Az jól... arra jól emlékszem, srácok, hogy azt mondták, hogy a Days Gone-nak lesz folytatása. Hogy akarnak Days Gone 2-t. Valami olyasmi rémlik nekem, mint hogyha azt olvastam volna. Csak neked nagyon sötét a játék? Nem, most jelenleg az erdőben vagyok, itt mindig sötét volt.